KÉSZ csoport rendezvényén vagyunk Budapesten, a Hungexpo területén. Ez már a második ilyen előadás konferencia sorozata a KÉSZ csoportnak, ahol a stratégiai partnereit hívta meg, megrendelőit, együttműködő partnereit, és gyakorlatilag ez a napos konferencia az üzemi előregyártásról, a körforgásról, a mai hazai építéstechnológiáról, a KÉSZ csoport tudásáról, sikereiről szól, és erre kaptunk mi meghívót, hogy mutassuk be a moduláris építési megoldásunkat, amely egyébként a KÉSZ csoporttal közös alapokra, egy acélvázra épül. A Masterplast csoport új, innovatív, legfrissebb gyermeke gyakorlatilag a moduláris üzletág, amin azt kell érteni, hogy készházat építünk a kész acélvázra, gyakorlatilag 3D moduláris acélvázat használunk, amit a KÉSZ csoport szállít be a részünkre, és az előadás arról szólt, hogy milyen lehetőségei vannak ennek a moduláris építésnek, hol lehet használni, mik az előnyei, és miért tartjuk ezt a jövő építési megoldásának. Látva az építőipari megatrendeket, láttuk azt, hogy abszolút ez a jövő, az üzemi előregyártás, és a minél magasabb szintű üzemi előregyártás a jövő, nincsen megfelelő szakember, felgyorsultak a kivitelezési ciklusok, fontos a körkörös gazdálkodás, rendkívül fontos, hogy hatékonyabbá váljon az építőipar, a lassú és körülményes építéshelyi munkákat ki kell váltani előregyártásra. Ezt nagyon jól láttuk 2021-ben, és gondolati szinten megszületett, hogy ebben mi belevágunk. Nem beszállítója akar lenni a Masterplast ennek az építőipari forradalomnak, tehát mi nem csak a készházgyártóknak akarunk építőanyag beszállítói lenni, hanem miért ne legyünk mi magunk az innovatív készházgyártók. Mindenképpen akkor versenyképes a moduláris építés, hogyha sorozatgyártást lehet megvalósítani. Például olyan szállodák, kollégiumok, munkásszállók, ahol a lakóegységeket, a mi moduláris építésünk egyébként pont optimalizált, mert ilyen 19 négyzetméter hasznos alapterületű modulokról beszélünk, ami pont egy szobai modul egy fürdőszobával, kollégiumba, szállodába, munkásszállóba, azonos modulokból 30, 40, 100, 200, 400-at is lehet szállítani egy projektre, és gyakorlatilag nagyon hatékonyan, azonos minőségben, magas komfortszint mellett le tudjuk gyártani 400 ugyanolyan modult, és kivinni egy építkezésre, ott összerakni, és heteken belül átadni a tisztelt megrendelőnek. Ez az egyik fő célpiac. A másik célpiac a csarnoképítéshez kapcsolódik. Ha építek egy raktárat, egy gyártócsarnokot, a mai magyar kivitelezők, vállalkozók maga az acélcsarnokot vagy a vasbetoncsarnokot nagyon gyorsan összerakják. Pár hónap alatt össze tudják rakni, ami kihívás jelent a számukra, hogy az öltözőket, az irodákat, az úgynevezett fejépületet hogyan készítsék el. A moduláris építés erre egy rendkívül jó megoldás, mert kész tervek alapján, azonnal pontos költségvetéssel, és akár már az építés előkészítési szakaszában már megindulhat az üzemi gyártás, és gyakorlatilag mi előbb készen tudunk lenni a fejépülettel, mint a magával a csarnokszerkezettel a csarnokkivitelező. Tehát ez a második fő piac, a csarnoképületek fejépülete. Ha pár szóval kéne jellemezni, akkor mindenképpen említeném azt, hogy rendkívül megbízható. Határidőbe, költségekbe előre pontosan lehet tudni a költséget, és olyan pontosak a tervek, a látványtervek, vagy akár megvalósult referenciaépületek, hogy tudja, hogy mit kap a vevő, nem zsákban macskát kap a vevő. Tehát abszolút a megrendelő, a beruházó számára egy tervezhető technológia, ez az egyik. A másik, hogy akár ez átköltöztethető, tehát előfordulhat az, ugyanez egy nagyon tartós, magas komfortszintű épület, de előfordulhat az, hogy a megrendelő azt mondja, hogy 20 év múlva, hogy nekem felekkora irodaépületre elég már nekem, vagy kevesebb munkásszálló kell. Ezt az épületet nem szanálni kell, ezt át lehet telepíteni az országnak egy másik pontjára, ahol új életet kezdhet, és gyakorlatilag ez a beruházói kockázatot rendkívül csökkenti, illetve a körkörös gazdálkodást, ezt támogatja a legjobban, hiszen nem dobunk ki épületeket, nem hagyunk magunk után épülettorzókat, hanem ez az épület újra használható ott, ahol szükség van rá.